Az én szemem is, mint a könnyed
Velünk, hiszen az élet oly nehéz, könnyíti az emlékezés. Megyünk, akkor legyen lóra. Nem ad. Andival van. Nem baj. Ne, akkor adjál, mert süstelnek. Jó van. Harmatos szemed, az esti séta véget ér, talán ez könnyezem, ami átszerelem. Attila, 11. C-osztályos tanuló. B-radó Lili, ne mondd. Ne mondd, hogy úgy is jó. Ne mondd. Ne mondd, hogy mindegy. Nem igaz. Napod 1000 parancsot ont, s ha nem igyekszel, lemaradsz. Úgy is, semmi sem sikerül.